Sziasztok! Ebben a videóban ezt az emelő csörlőt és a hozzá készített tartószerkezetet fogom megmutatni. A csörlő teherbírása maximum 500 kg, és ezt a rácsos tartószerkezetet is azt szerint készítettem el, hogy ezt elbírja. A videó első felében megmutatom, hogy hogyan készült maga a tartószerkezet, a második felében pedig megmutatom magát, ezt a készüléket is. Tartsatok velem ma is! Amúgy a leírása szerint ezt előre gyártott ilyen acélgerendákhoz van tervezve ennek a görgős része. IPE, illetve HEA gerendákkal lehet használni. De hát az a helyzet, hogy nekem olyan nem volt itthon, megvenni meg eléggé drága lett volna, tehát mondjuk egy olyan, ami ezt az 500 kilós teherbírást tudja, az abból egy szál az egy legalább 80 000 forint. Úgyhogy ezt nem akartam venni, de amúgy is láthattátok már a videóimban, hogy igyekszem mindent úgy megoldani, hogy lehetőleg olyan maradékanyagokból, amik vannak itthon, vagy ha nincs, akkor viszont a lehető legolcsóbban beszerezhető anyagokból inkább több munkát belefektetve megoldani, mert ahogy mondani szoktam, több az időm, mint a pénzem. És most is az történt, hogy megnéztem, hogy mi van itthon, és 40x40-es zárt szelvényből volt itthon másfél szál, és az pont elég volt arra, hogy ide egy-egy ilyen kiegészítő oszlopot, teherviselő oszlopot behelyezzek, meg ez a fesztávolság, ez közel 3 méter, tehát ide is még egy fél szál belement ott fönt, meg amúgy is volt egy ilyen tartó zárt szelvény, és amikor meg a napelemrendszer, a második 10 napelem tábla tartószerkezetéhez mentem anyagot venni, ahhoz vettem 30x20-as zárt szelvényt, és akkor egy szállal többet vettem már, direkt arra gondolva, hogy ehhez is kelleni fog, és utána meg az történt, hogy az öcsémnek elküldtem az elképzelést, készítettem egy tollrajzot, hogy nagyjából mi az elképzelésem, meg leírtam neki, hogy milyen alapanyagok vannak itthon, miből akarom megcsinálni, és ő egyébként mérnök, és ilyen különböző tartószerkezetek tervezésével foglalkozik, ilyen statikai számításokkal, meg ilyesmivel, úgyhogy ő csinált egy számítást, hogy mekkora, milyen alakú és milyen magasságú ilyen rácsos tartószerkezetet kell készíteni ahhoz, hogy az 500 kilós teherbírást bőven tudja. Ez a szerkezet úgy lett megtervezve, hogy itt középen, hogyha ide van felfüggesztve fél tonna, akkor 1,5 milliméteres lehajlást enged meg maga a szerkezet, úgy, hogy az eredeti terveken nem szerepelt ez az alulra ide felhegesztett két szál, két sor 40x8-as laposvas, ami tulajdonképpen azt a talpat alkotja, amin ugye gördül maga a csörlő, és hát ez még pluszban jelentősen merevíti a szerkezetet, tehát jelentősen túl van méretezve ehhez az 500 kilós teherbíráshoz, de ez igazából nem baj, én jobban szeretem, ha valami túl van méretezve, már csak azért is, mert szerintem én már olyan nagyon rosszul nem hegeztek, de hát nyilvánvalóan olyan nagyon tökéletesen sem, és az, hogy túlméretezett a szerkezet, az valamennyi például hegesztésbeli tökéletlenséget még megenged, és nyilván igyekezni kell mindig a lehető legjobban, legszebben hegeszteni. Általában a hegesztésnél egy varrat szépsége az azért általában az erősségével is arányban áll. A garázspontos méretei alapján a hegesztőasztalra felrajzoltam a szerkezet egy részét. Ez alapján készítettem egy kis műanyag darabból egy vonalzót, amivel a megfelelő szöget fel tudtam rajzolni a 30x20-as zárt szelvény anyagra, amit utána sarokcsiszolóval vágtam le. She said, I've always wanted a guy like you.
a merőleges végű darabokat pedig gyors darabolóval. A garázs egyik meglévő tetőtartó vasát is beleterveztem a szerkezetbe. Ettől egy lelógatott zsinórral jelöltem ki a függőlegest, hiszen ide egy új teherviselő oszlop kerül. A helyét, mivel már ott a fal, nem tudtam kifúrni, úgy kellett kiásni egy kis lapáttal, 60 cm mélyen. Majd ugyanez következett a másik oldalon is. Ahol az új oszlopot hozzáhegeztem a meglévő szerkezethez, ott arról előtte le kellett köszörülni a festéket, hiszen hegeszteni mindig csak tiszta fémet szabad. A két új oszlop végére két 10 mm átmérőjű körracél darabot hegesztettem, ami majd stabilan tartja a betonban. Az oszlopok helyükre hegesztéséhez porbeles húzalt használtam, és a Weldinger ME 1300 gázflux gépet ilyen célra nagyon megfelel. Az oszlopokat körbebetonoztam, és néhány napig fóliával letakarva, naponta kétszer meglocsolva kötni hagytam. Mivel a csörlő nem fix, hanem görgők segítségével a tartószerkezeten mozgatható lesz, ahhoz szükség van egy talpra, amin gurulni tud. Ehhez 40x8-as lapos vasat vettem. Az egy szálból lett két 3 méteres darab. Ezek egymás felé eső oldalainak éleit 45 fokban leköszörültem a hegesztés előtt, majd a hegesztő asztalon egy 80 mm széles anyaggá állítottam össze. A teljes hoz felében kb. 20 cm-es szakaszokban mindkét oldalon meghegesztettem. Ehhez a nagy Weldinger MEV 202 gépet, tömör húzalt és karbonvédőgázt használtam. Mivel az egyik oldalra egy 40x40-es zárt szelvénynek kell felfeküdnie, itt a hegesztéseket visszaköszörültem az anyag síkjáig,
majd úgy hegesztettem rá, hogy mindkét oldalon 20-20 mm legyen szabadon a lapos vasból. ...50x3-as lapos vasból egyenlő szárú derékszögű háromszögeket vágtam, amiket felhegesztettem az új oszlopokra. Ezek egyrészt majd alátámasztják a tartószerkezetet, és azért is kellettek, hogy egyedül a helyére tudjam tenni az alsó gerendát. Miután mindenhol végighegesztettem, jöhettek a 30x20-as függőleges darabok. Majd ugyanúgy kerültek a helyükre a ferdevasak is. A festésről nem készítettem felvételt, az oszlopokat fehérrel, a rácsos tartószerkezetet kékkel kentem le 2 rétegben. Na, itt van maga a csörlő, meg a hozzávaló görgő, ezt külön lehet megvenni, mind a kettőnek berakom a linkjét a leírásba, mind a kettő a Vevortól származik, mert egyébként ez a csörlő olyan, hogy fixen egy zárt szelvényre lehet egy helyre felszerelni, de külön kapható hozzá olyan görgő, amivel megfelelő méretű acélgerendára, illetve egy ilyen szerkezetre, amit én csináltam, fel lehet rakni, és akkor ugye az egész mozgatható, terhelés alatt is mozgathatóvá válik. Nézzük meg először magát, ezt a görgőt, mert ezzel kell foglalkoznunk egy kicsit. Én már kibontottam, és egy nagyon pici átalakítást kell rajta tennünk, majd mindjárt megmutatom, hogy mit. Hát van hozzá egy kis használati útmutató, hát ennyi. És itt ezen a képen látható, hogy hogyan kell felszerelni magát, ezt a görgőt, illetve azt, hogyan kell hogyan lesz majd rajta a csörlő, és akkor mindjárt megmutatom, hogy ehhez képest mi a problémám. 2 ilyen talp, 2 oldali ilyen görgő, ugye ezek így fölfelé fognak felfeküdni a gerendának a talpán, és az egyik oldalon van egy alsó görgő is, és így az alsó és a felső görgő között ugye fog tudni futni az a talplemez. Viszont az a problémám, nem tudom egyébként, hogy azok a IPE és HEA gerendák, amihez ez alkalmazható a gyártó szerint, azok milyen talpvastagsággal rendelkeznek. Minden esetre ez a 8 mm vastagságú anyag, ez már nem fér be ide az alsó meg a felső görgők közé. Hát de egyszerűen itt nincs elég hely, és ezt úgy fogom tudni orvosolni, hogy és most ez a görgő, ez ugyan állítható, hát állítható föl le, de a legalsó állásban van, és úgysem fér be közé a 8 mm vastagságú anyag, tehát ezt a vágatot, amiben ez föl leállítható, ezt egy picit lefelé meg kell növelni, hogy egy picit nagyobb legyen a mozgástér, és egy picit, egy néhány milliméterrel, nem kell sok, 1-2 milliméterrel lejjebb lehessen állítani ezt az alsó görgőt, és akkor ide be fog férni közé ez a talpanyag. Úgyhogy először most ezt átalakítjuk egy nagyon picit. És ez ilyen egyszerűen van megoldva, hogy itt hátul van rajta egy anya, és akkor ez a tengely 2 oldalról le van lapítva, és az ezáltal nem tud elfordulni ebbe a vasba készített vágatba. És hát ugye úgy lehet itt egy kicsit nagyobb mozgásteret csinálni neki, hogyha itt egy picit lejjebb hozzuk, és ezért azt fogom csinálni, hogy most ide fúrok
Mindjárt megnézzük, hogy ez milyen szélességű ez a vágat. Ez egy 10 mm-es, tehát akkor ide egy ilyen 10-es, hát először egy kisebb, aztán végül egy 10-es furatot készítünk, és aztán reszelővel itt a szélét megcsináljuk, és akkor gyakorlatilag így lefelé megnöveljük ezt a vágatot egy kicsit, hogy ennek a mozgástere megnőjön. Na, itt van. Felbővítettem, vagy meghosszabbítottam ezt a vágatot, úgyhogy most már ugye nagyobb tartományban állítható az alsó görgő. És akkor így most már be lehet úgy állítani, hogy itt alulról pont jól megtámassza majd, és akkor így tökéletesen elfér benne. Na. Úgyhogy most jön az a rész, hogy össze kell rakni ezt. Látod, egy csomó ilyen távtartógyűrű van hozzá, meg alátét, és ezzel lehet majd beszabályozni azt, hogy ez a két görgősor, ezek megfelelő távolságban legyenek egymástól, ugyanis ez 60 és 120 mm talpszélességű gerendákra, bármelyikre közötti méretekre alkalmas, és ezekkel a távtartókkal lehet beszabályozni, hogy ezek a görgők az adott gerendához megfelelő távolságban legyenek. Nekünk ugye egy 80 mm széles talpunk van. Na most az van, hogy ahhoz, hogy igazából ennek a távolságát be tudjuk állítani, meg lássuk, ahhoz ugye már látni kell, hogy ez a két alsó talp milyen szélesen lesz felszerelve magára a csörlőre, hiszen az is meghatározza ezeknek a görgőknek a távolságát. Úgyhogy igazából ahhoz, hogy ezt beállítsuk, ahhoz már szükségünk lesz a csörlőre, úgyhogy ez most itt a remek alkalom, hogy akkor azt is kicsomagoljam és megmutassam nektek, hogy tulajdonképpen milyen is. Úgyhogy nézzük, itt van. Egy olyat választottam, mert a Vevornál egyébként többféle teherbírással, többféle méretben vannak ilyen csörlők. Ez egy 500 kg maximális teherbírású, ennél kisebb is, meg nagyobb is van. Náluk én azért ezt választottam, mert szerintem nálam ennél a fél tonnánál nagyobb emelésre nem nagyon lesz szükség, meg igazából ennél nagyobbhoz már egy olyan tartószerkezetet kellett volna csinálni, amit el se bírt volna az én garázs szerkezetem, tehát igazából nem is tudtam volna hova felszerelni. Úgyhogy na, én egy ilyen közepes méretűt választottam, és akkor így néz ki, ugye van hozzá ez a két ilyen kis U alakú bilincsféleség, ezzel lehet amúgy fixen egy ilyen 40x40-es zárt szelvényre felrögzíteni a csörlőt, hogyha nem ilyen görgősen mozgatható formában akarod használni. Itt van a vezetékes távirányítója, meg a kábele, és akkor ezért van súlya, van hozzá néhány csavar, és ennyi. Itt van. Az mondjuk fura nekem, hogy ennek piros a festése, a görgő az meg narancssárga, pedig elvileg ezek egymáshoz valók, akkor már lehetne egyforma színű, de tulajdonképpen ez tök mindegy amúgy. Egy ilyen rövid, kb. 60 centis villásdugós vezetéke van, de hát úgyis egy hosszabbítóba kell majd dugni, főleg, hogyha ugye így
görgősen mozgathatóra csinálja meg az ember, akkor úgy is kell egy hosszabb vezeték, hiszen ott a mozgatásnál is kell, hogy szabad vezetékszakasz legyen. És egy ilyen vezetékes távirányítója van, hát van rajta egy ilyen biztonsági kapcsoló, meg egy billenő kapcsoló, amivel föl lehet mozgatni, hát ennyit tud. Ennek a vezetéke, ez nem tudom, körülbelül egy olyan 4 méter hosszúságú. És akkor itt van drótkötél kampóval a végén, meg van hozzá még egy ilyen kiegészítő kampó, ezt majd mutatni fogom. Ebben az esetben a mi talpszélességünknél sajnos pont azt nem tudom megcsinálni, hogy teljesen szimmetrikus legyen, mert egy kicsivel több alátét kellene, úgyhogy az egyik oldalra egy picit el lesz tolódva, de egyébként ez szerintük ez egy normális összerakási mód, tehát ilyen lehetséges, úgyhogy most kénytelen leszek így csinálni, mert sajnos csak úgy adja ki, hogy ide az egyik oldalra 2 ilyen távtartó gyűrű megy, és akkor erre az oldalra pedig egy távtartó gyűrű megy, és akkor így egy alátét, és az anya. Szerintem így lesz kb. Jó, mindjárt megnézzük. Na. Hát így. Körülbelül így fogja jól kiadni, és akkor most így lehet majd feltenni a helyére, a tartó szerkezetre. Mivel annak egyik vége sem nyitott, hanem mind a 2 vége zárt, ezért úgy fogom tudni majd feltenni, hogy az egyik oldalát le kell venni, és akkor ott fönt felszerelni. Hát nem lesz egyszerű, mert egy olyan, nem tudom, egy olyan 15-20 kiló. Ilyen remekül mozgatható, és akkor itt van a kis távirányítója, a lefelé gombbal ereszti, a fölfelé gombbal meg húzza, és olyan, figyeld meg, hogy itt van egy ilyen automata kapcsoló, amikor ide föl ér a drótkötélnek a vége, akkor ezt a fémkeretet automatikusan így felhúzza, és itt az benyom ezen a fekete dobozon egy kis gombot, és attól már automatikusan megáll, tehát nem tudod azt megcsinálni, hogy saját magával tönkre teszed, mert túlhúzod, mert itt automatikusan lekapcsol. Nézd, megmutatom. Tehát nyomom a gombot, nyomom fölfelé folyamatosan, nem engedem el,
és akkor is magától megáll. Most is nyomom a gombot, de ilyenkor magától megáll. Ez egy jó biztonsági funkció szerintem. Na, hát minden esetre működik, majd mindjárt kipróbáljuk egy kicsit komolyabban is. Csak néhány adatot a használati útmutatóból, ezeket egyébként meg tudjátok nézni természetesen a weboldalon és a terméknek az adatlapján, ahogy már mondtam, a link bent van a leírásban. Itt látható, hogy összesen 8 féle típus kapható ebből a csörlőből, különböző teherbírással és különböző kialakítással. Ez az YX1320/2 nevezetű készülék, vezetékes távirányítóval, léteznek vezeték nélküli távirányítós ilyen csörlők is, és ez a 660/1320 font teherbírású. 660 font a teherbírása úgy, hogyha ezt a kampót közvetlenül használod a súly fölemelésére, hogyha viszont ezt ide beakasztod, és itt ezt a hozzáadott másik kampót használod, akkor megkétszereződik a csörlő által emelhető súly, és így lesz az 1320 font, 12 méter hosszú maga a drótkötél, és 10 méter per perc, illetve így beakasztva 5 méter per perc emelési sebességre képes, és hát tulajdonképpen ennyi az, amit leírnak. Szerintem ennél nagyon sokkal többet nem is érdemes tudni róla. Egy viszonylag nagy 1100 wattos villanymotor, azután itt van egy valamilyen áttétel, egy lassító áttétel, ami ugye a villanymotor forgási sebességeit meglassítja, és ezzel párhuzamosan a nyomatékát megnöveli, és ez a megnövelt nyomaték jut utána ide a drótkötél dobra, ami pedig feltekeri a drótkötelet, és ezáltal emelhet. Ez egy meglehetősen egyszerű szerkezet, ennyi, de hát ennél minek is kellene, hogy bonyolultabb legyen. Nem ez a végső állapot, mert ahogy látod ott bent a garázsnak a belsejében, nem tudom, láttad, de van róla a videó, tavaly októberben elkezdtem az ajzatbetont, és ott bent a belső rész már elkészült, viszont most a következő hetekben itt a garázsnak ez a külső része is lebetonozásra fog kerülni. Ez azt jelenti, hogy ott az oszlop tövénél a beton szintje még egy 10 centivel följebb jön, ott az oszlopra hozzá fogom majd hegeszteni a betonba kerülő betonvas hálóhoz, és maga az a 10 centis plusz beton réteg is hozzájárul majd ennek az oszlopnak és a csörlőtartó szerkezet teherbírásának a növeléséhez, úgyhogy igazából a végső állapot majd az lesz. És amúgy azt kérdezhetnéd, hogy oké, de hát mire jó egy átlagos barkács műhelyben, mi a fenére fogom tudni én ezt használni? Első körben például arra gondoltam, hogy amikor az utánfutóval valami nagyobb súlyú dolgot hozok haza, ami nem egy szóródó áru, mint mondjuk a sóder, hanem valami nehéz dolog, akkor azt itt például ezzel szuperül le fogom tudni majd emelni az utánfutóról, ide lerakom majd a betonplacra, és akkor ott meg már majd el lehet mozgatni, tehát például lerakodáshoz, vagy az utánfutóra rárakodáshoz. Aki például autót szerel komolyabb módon, annak egy ilyen arra is alkalmas lehet, hogy akár az autóval ideálva egy motorcserét meg lehessen csinálni, ezzel ki lehessen emelni a motor, de egyébként én a saját életemben még arra gondoltam, hogy például amikor a motorkerékpáromon, a valamelyik motorunkon például olajat cserélek, vagy bármi mást szerelek rajta, akkor ne kelljen a földön fekve csinálni azt, vagy térdelve és kényelmetlen pozícióban, hanem ezzel egyszerűen ilyen kötéllel az egész motort följebb emelem, és akkor
kényelmesen kézre fog állni az egész, mivel egy olyan szervizbe való komolyabb motoremelő az több százezer forint, és olyanban megint csak nem akarok beruházni, mert ritkán szerelek, akkor viszont ezzel is meg lehet oldani. Meg az a helyzet, hogy szinte minden beruházással, minden eszköz beszerzéssel az van, hogy addig, amíg az az eszközöd nincs, addig megoldod anélkül. És amikor ki kell találnod, hogy hogyan oldjad meg a problémákat, akkor nem számolsz vele azzal, amit nincs, hanem azzal oldod meg, amit van. És akkor, amikor lesz egy új eszköz, akkor egyszerűen már az is bekerül az ember gondolataiba, és azt szerint fogod utána már végig gondolni és kitalálni, hogy mit, hogy fogsz tudni megoldani, és ezért, amikor lesz egy új eszköz, és utána már az ember agya rááll, és azt szerint gondolkodik, akkor kiderül, hogy még egy csomó olyasmire is lehet használni, amire előtte nem is gondoltál, hiszen előtte nem volt, és ezért nem kalkuláltál vele, hogy azzal is megoldhatod. És hát amikor meg nem lesz használatban, akkor meg ide szépen oldalra félre lehet húzni, és itt egyáltalán nem lesz útva. De egyébként nagyon sok szempontból előnyösebb az, hogy ugye nem egy fix helyre lesz felrögzítve, hanem így görgethető, sőt ráadásul ez a terhelés alatt és terheléssel is görgethető, tehát meg lehet azt csinálni például mondjuk, amit említettem, hogy egy autószerelésnél, egy motorkiemelésnél felhúzod, arrébb viszed, mellette leengeded, vagy bárminél, vagy nem kell annyira nézni, hogy az utánfutóval hova álltál alá, hiszen pont oda tudod fölé húzni a csörlőt, ahova akarod meg. Na, tehát ezáltal, hogy mozgatható, sokkal több féle módon lehet majd használni, kiszélesedik a felhasználási lehetőségek tárháza. Most fél tonnát nem tudtam itt összeszedni, de itt volt az udvarban 15 darab ilyen betonlap, azt rápakoltam erre a raklapra, ezeknek darabja körülbelül 20 kg, tehát ez egy 3 mázsa, meg ez egy elég nehéz raklap, ez is van vagy 10-15 kg, szóval 3 mázsa fölötti súlyról beszélünk. Szerintem ez már azért egy próbának megfelel, úgyhogy most megnézzük, hogy eleve maga a csörlő bírja-e az emelést, meg megnézzük azt is, hogy maga a tartószerkezet mit csinál, hogyha ráakasztunk több mint 3 mázsát. Hát szerintem semmit nem fog csinálni, mert erre van kitalálva, hogy bírnia kell. Na de azért nézzük. Egyébként egy ilyen viszonylag erős, sokszálú, ilyen műszálas kötéllel kötöttem föl rá a raglapot. Na nézzük. Na, hát ennyi. Tök sima. Behozom a kamerát, megmutatom, hogy szemmel láthatóan gyakorlatilag semmekkora lehajlás nem történt. Úgyhogy na, látod, a tartószerkezet bőven bírja a 3 mázsát. Na, úgyhogy én a saját munkámmal, a tartószerkezetemmel is elégedett vagyok, meg ennyi próbából magával a csörlővel is elégedett vagyok. Szerintem amire nekem kell, arra megfelelő lesz. Remélem, hogy ebben a videóban is tudtam hasznos információkkal szolgálni a számotokra. Hogyha tetszett a videó, akkor szokás szerint kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!